Monumentális szar. Nem a villamos sín. Akarom megnézni, hogy néz ki zöldön. Milyen zöldek? Hát, hogy befüvesítették, tudod. Ja, az igaz. Vezetés közben nem tudok arra figyelni. Hát az meg, akkor mondjuk, hogy csináltam volna én. Ja ne, hát így kamerát tudom fogni, csak figyelni nem tudok arra, hogy most... Most te kamerázol? Persze, hát szerintem is csinálok. Ja, azt hittem, hogy ezért fotózni akarsz. Nem. Még egyen lejjebb mehetsz. Tök jó. Hát fotózni. Nem mondod, hogy ilyen jól lehet haladni, meg azt mondod az asszonynak, hogy mondom egy hét, az vagy egy hónap, aztán átadják. De ezek szerint tök frankon lehet menni. Látsam már. Mit? Sebességű. Tudom, most Benyomtad? Benyomtam. Egy ötödikben nyomok. Hát, hogy még azért nincs kész teljesen, de... Egyébként én úgy tudom, hogy itt a kombinó fognak járni majd, vagy a kombinó.